Figyelj, én szerintem meg foglak keresni. Atya, úristen. Tudod, mennyien mondták már ezt? Állok elébe. Mondjak címet. Győr Árpád út 14, hogy egyszerűbb legyen. Bár mondjuk, hogyha ide jössz a házamhoz, egy az egybe fejből ülök. Figyelj, én szerintem meg foglak keresni. Atya, úristen. Tudod, mennyien mondták már ezt? Állok elébe. Mondjak címet. Győr Árpád út 14, hogy egyszerűbb legyen. Bár mondjuk, hogyha ide jössz a házamhoz, egy az egybe fejből ülök. Figyelj, én szerintem meg foglak keresni. Atya, úristen. Tudod, mennyien mondták már ezt? Állok elébe. Mondjak címet. Győr Árpád út 14, hogy egyszerűbb legyen. Bár mondjuk, hogyha ide jössz a házamhoz, egy az egybe fejből ülök.